kis Fiat Doblo, csak nem jó a bobina. Szép kicsi román akkumulátor, ez még Szentgyörgyön volt véve. 2 éve. Gyönyörű. Hát az első út az, amelyik volt nektek valahonnan. Hát tudjanak ebből valamelyik. Tudom, a hátsót volt az a kemény megasztal villanyszerelő, tudod, amelyik ilyen hobbiból villanyszerelő, de mégis szakmai, hogy hívják azt. Segített itt dolgozni, te, hogy ott haszban figyelnek. Akart vállalkozást csinálni, a villanyszerelő. Bővette meg a zöld asztalt. Olyan nagy fülejt neked. A fülejtet nem kamera.
bácsi ott született. Ott és csögöltem még minden. Mit? Nem az orvosolvóból, hanem a nyommal. Nagy volt a tehát, ki kellett nyomjon. Na úgyhogy szerintem az az. De nem is tudjuk kimérni, hogy mi van, nem? Van-e benne kimérni? De nem lehet kimérni, nincs mérő valami. Hát mégis az indukciót nézzük meg, van. 220 voltat nyomjon már. Úgyhogy szerintem az az. Hé, nekem az az? Nem is tudom. Jogi van, az első cseréltet. Nem emlékszel, hogy forró volt elég nagyon. Na, az a bobina. Már elég, mert az tényleg az. Hát nem semmi, hogy ami a kocsiból sem kiszol. Mondjuk én is gurulok sokszor, de attól függ, mennyit ittam. Én nem. Látod, hogy iszok? Hát figyelj, én most is megiszom a 4 flakon sőt, egy gyűjtömbe. 8 liter. De nem szabad, mert nagyon hájam, azt mondta az orvos, meg fogok halni. Tényleg. Voltunk orvosnál, azt mondta, hogy a mája már van zsírosodó, azért, hogy a hasom már nagy a má. Jön vissza azonnal. Igen, alkatrészén. Tessék? Hát vitt magával navigációt. Mi van, a alternátort és cserész? Hova? Hova viszem az alternátort? Hon mész a Berci. Hé, nekem ne bősködjetek. De mit csinálok az alternátort, hova teszem? Levártad mi? Idegek így, mert látjuk elejtem akkor. Az életed megeszed, mikor felvészetiszi jobb hajtára. Nem jössz akkor mi? Ma előre fel vagy készülve. Nem tőlem kell féljél. A plétőn kell féljél. Erre ma alapás ez. De nagyon biztos, hogy hallgass. Mit mond ő? Jaj, most ideges vagy? Ha kell menjek? Ide a technikus kifekít. Melyik? Melyikbe te? Larix felé? Igen. Larixnál? Na jó van, testvérem, na ki van cserélve, remélem bégyül a kocsi, segítség.